Igen. Sziasztok, én Debopoló vagyok, itt húsvasziászni fogunk. Így néz ki az egész. Jobbra egy kicsit, jobbra. Egyszerű. Valóban felraklak. Hello. Menekülj el a fordulószéltől. Nincsen nekem olyan kamera sem profil. Ha mindjárt ott vagy. Hát igen, Lackó. Nem tudom, hogy került fel egy videómunkra, de a felénk. Hello. B lassít, B lassít, B lassít. De került nem arra is. Jobbkala. Na ugye? Egy volt. Át is hiszem. Sokat koncentráltam. Nagy bringás videót is fogok. Jézusom. Atyám. Ez nem és mit csináltunk? Hát a tornádó. Istenem, róla. Valójában voltunk. Itt mennyire az Assassin. Egyszerűen nem akarom kamerálni. Azt mondja, hogy nem tudom. Ügyes vagyok. Soha megy. Az obodában abban ezzel nem értem. Álltam. Fejem. 80%, 90. Ezzel egyszerűen se értem. Valaki játszik. Én! Igen? Itt vagyok.